Expand your vocabulary with our Core 2000 Words ebook. It's free and packed with essential expressions that you'll use on a daily basis. Start building your vocabulary today. Click the link in the description below to download your free Hungarian ebook before it's gone. Listen to the dialogue with the text on the screen. Összeszedted magad? Indulás a reptérre. Ne sürgess, nem aludtam ki magam. Nyaralni megyünk, majd ott pihensz. Pihenni? Halálra túrázzuk magunkat, este pedig leizzom magam. Ezt majd még megbeszéljük. Now you'll hear the key vocabulary, followed by the English translation. Összeszedi magát. Pull oneself together. Reptér. Airport. Túrázik. Hike. Sürget. Press. Urge. Hasten. Leissza magát. Get drunk. Megbeszél. Discuss. Agree. Arrange. Kialussza magát. Rest well. Nyaral. Be on a holiday. Finally, let's review the dialogue again. See if you can understand more this time. Összeszedted magad? Indulás a reptérre. Ne sürgess, nem aludtam ki magam. Nyaralni megyünk, majd ott pihensz. Pihenni? Halálra túrázzuk magunkat, este pedig leizzom magam. Ezt majd még megbeszéljük. This is the end of the lesson. In this lesson, you improved your listening and mastered key vocabulary for everyday life conversation. Keep practicing and move on to the next lesson.